Chelsea, amely ebben a pillanatban megkezdi a mérkőzést. Csak vissza, aztán a lövés Mikelnek. Nem sül el túl jól. Viszont visszakerül hozzá a labda. Traoré egyedül középen. Azért kereste, hogy hogyan tudná megjátszani, aztán inkább Oszkárt választja. Muniessáról jön le, Willian ismételhet, ez is el. Láthatjuk, hogy Muniesa melkasára jött le itt ez a löv. Nem volt hátul a középhátvéd. Traoré el tudja lőni, mekkora gól! Bertrand Traoré gól! Meglátta benne a lehetőséget, megint centernek jelöli, és hát tényleg a legjobbakat megszégyenítő lövéssel szerzi meg a vezetést a Chelsea-nek. Gyönyörű találat Bertrand Traorétól. Szépen fordul le, meglátja a lehetőséget a két védő között. Gyönyörűen lövi el. Érdemes megnézni, azt hiszem tényleg minden lehetséges kameraállásból. Szenzációs lövés. A második Willian, Muniesa mellett. Willian el tudja lőni, nem találja el a kap. Nagyon rosszul talált el a labdát. Melyikük fogja vajon elvégezni végül? Willian nagyon nagy formában, ami a szabadrúgásokat illeti az idén. Ez viszont most nem sikerül a legjobban. Már olyan nagyot most sem tévedett. Minden kicsit rosszabbul nézett ki. Ketten is középen, Courtois oda Diouf felé, és ez már bent van! A 85. percben Mamme Dioufnak. Látva a játékképét a második félidőben azért érett már ez a találat, és hoppá, itt a gyanús pillanat. Más kérdés, hogy ott abból Dioufnak még nagy előnye nem származott, ugyan lesen tartózkodott, de hát ugye a közelében nem volt a labda akkor. Shaqiri pedig már a szabályos pozícióból érkezett, úgyhogy teljesen szabályos a Stoke gólja. Okos fejes Diouftól, ott már senki nem tud menteni.